nézegett előre a 16-os irányába. Kanta visszakapja a labdát, megint egy gyönyörű akció. Kanta a gólszerző, aki már a második gólját szerzi. Ezúttal akcióból 3-0-ra vezet az MTK. Picit altatott Garami József együttese, és aztán felgyorsította a játékot a végén. Kanta pedig góllal zárta a támadást. Ügyelt arra, miután megemelte a labdát, hogy az ne akadjon el Dráko Bülyákban. Nagyon szépen lábról lábra vándorol a labda. Még tán hozzá is tudott egy picit érni Brüliák, de nem tudott már hárítani. Vadnai nagyon jó labdát adott Kantának, ő volt a gólpaszt adó. És nem tudta kikapcsolni Rakovics a játékból a gólszerzőt.